Alapkő lett, de kőnél súlyosabban vetette el az épülő falakban toronyszökkentő férfias idét. Tűz Tamás tollaiból származó sorok nyitották meg az idei augusztus 20-ai ünnepséget Abonyban. Az esős idő miatt a Kultúraháza Színház termébe fogadták az ünneplő lakosságot. Augusztus 20-a a keresztény magyar államalapítás, a magyar állam fennállásának emléknapja. Szent István ősi ünnepéből az új kenyér ünnepe lett, majd az új alkotmányt, mint új szocialista államalapítást 1949. augusztus 20-ára időzítették. Ettől fogva 1949 és 89 között augusztus 20-át az alkotmány napjaként ünnepeltük. Szent István király folytatta apja Géza fejedelem politikáját, békében kívánt élni a német-római császársággal, belátva, hogy a túlerővel szemben népünk korábbi nomád életformája nem tartható fenn. Felismerte, hogy a nemzet fennmaradása csak akkor biztosítható, ha nyugati mintára keresztény államot hoz létre. Romhányiné dr. Balogh Edith Abonyváros polgármestere Szent István munkásságáról beszélt, kiemelte életének főbb mérföldköveit, majd a Gyulai Gál Miklós Általános Iskola kórusa folytatta az ünnepi műsort. Idén először augusztus 20-a alkalmából díszpolgári címeket adtak át. Abonyváros önkormányzata a februári soros testületi ülésen döntött arról, hogy ebben az évben nem decemberben az ünnepi ülésen, hanem Szent István ünnepén adják át ezeket a kitüntetéseket. Dr. Gajdos István 16 évig volt Abonyváros polgármestere. Munkásságával a város számos területén elismerést szerzett az évek során, mellyel kivívta az emberek szeretetét. És azt gondolom, hogy ez a mai ünnepi alkalom, ez a nagyszerű lehetőség, hogy köszönetet mondjak mindenkinek, aki a felsorolt dolgokban részt vett. Köszönöm a szülőknek, akik bíztak bennem és rám bízták gyermekeiket. Köszönöm az abonyi polgároknak, akik megválasztottak több alkalommal is, és azáltal lehetővé tették, hogy ezeket a munkákat elvégezhessem. Köszönöm valamennyi munkatársamnak, akik ezekben a munkákban engem segítettek. Végül még két fórumot szeretnék megemlíteni, egyik Kocsi Juditot, a Bakosné Kocsi Juditot, aki rendületlenül mindig előterjesztett engem erre a címre, ezért őszinte elismerésem a kitartásáért és a szorgalmáért, és végül szeretném megköszönni a képviselőtestület tagjainak. Zalándzipák Tibor Szolnokon született 1954-ben, Abonyban tanult és ott is töltötte gyermekkorát. A József Attila díjas költő, író és dramaturg 2012-ben debütált először saját szerzeményével. Nagyon köszönöm a város bizalmát, remélem méltó leszek rá, és a családom támogatását. Az aratott búza gyümölcsét, az új kenyér szentségét is eljeles napon ünnepeljük. Az életet adó étket, magyar földön hagyomány, hogy ilyenkor megszenteljük, megszegjük és megízleljük az új kenyeret. A kenyér és a víz életünket jelenti, de jelenti azt is, hogy van bizalmunk, van abban a bizadalmunk, hogy mindennapi kenyerünket Jóisten teremtő megadja nekünk. És életünkben azt gondolom, hogy ne csak kérni, könyörögni, hanem hálát is tudjunk adni. A mai nap pedig Szent István királyunk emléknapja és ünnepe. Azt hiszem a legszebb alkalom arra, hogy Isten előtt fejet hajtsunk, a mindennapi kenyerünket megköszönjük neki. Az ünnepségen Molnár Péter esperes plébános áldotta meg mindazok munkáját, akik a kenyérkészítésben részt vettek, s szentelte meg az osztásra váró több száz kis cipót. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. A városi megemlékezés után a templom búcsújával, ünnepi szentmisével folytatódott az augusztus 20-ai program.
Azért jöttünk össze, hogy államalapító és szent példaképünk István király előtt tisztelegjünk. A mai nap ne legyen csak egy sok visszatérő évről évre hagyományossá váló ünnepek között, hanem olyan ünnep, amelyben érhezzük, hogy magyarságunk jövőjének alapjai és szent példaképünk élete mennyire fontos a mi mindennapi életünkben. Minden nap is, minden embernek szükség van példaképekre. A kereszténységben való elmélyedés soha nem egyszerű, de Szent István arra törekedett, hogy legyenek olyan emberek, akik ápolják és tovább viszik ezt. És ez az érdeme, hisz Magyarország megmaradt keresztény országnak. Mit jelent most követni azt az első kimagasló politikust, akit az egyház is oltára emelt, hiszen így nem csak egy nemzetnek, hanem az egész egyház előtt tündököl, mint példakép. Nem csak ő, hanem az ő benne megmutatkozó isteni kegyelem. Mindannyiunk ennek hordozói vagyunk. Hogy képesek legyünk ezt befogadni, nem csak értelmünkkel, nem csak ízlésünkkel, érzelmeinkkel, hanem lelkünk legmélyén kérjük az Úr bocsánatát minden bűnünkért, gyöngességünkért, hogy a mai Szent Misének a kegyelmei mindannyiunkat gazdagítsanak. Amikor Szent Istvánra emlékezünk, akkor nagy szeretettel gondolunk az Árpád-házi szent emberekre. Legyenek ők a példaképeink, egész emberiségünkben legyenek jelen. Így van! Amíg az ünnepség hivatalos része a templomban és a kultúraházában zajlott, addig a városi sportpálya sem volt csendes. Az esős idő ellenére idén is megrendezték a Szent István kupát, melyre 6 csapat jelentkezett. Az egésznapos mérkőzések után délután az eredményhirdetésre is sor került. A képzeletbeli dobogó 3. fokát a Pintér és társa nevet viselő csapat foglalta el. A második idén a Téba Beton csapata lett, és az első helyezésnek járó díjat a Bármikő csapata kapta. Gratulálunk! Az olaszok már késő délután az esti fellépésre próbáltak a város főterén. A lakosok már megszokták, hogy a nyár utolsó hónapjának 20. napján színes viseletek és idegen emberek hada fogadja őket. A város kapujánál rendszeresen csoportkép készül, hogy minden külföldi együttes számára örök emlék maradjon ez a magyarországi ünnep. Színesebbnél színesebb ruhákban gyűltek a Molkutnál, fél 6-ot harangoztak és elindult a menet a főtér felé. A helyiek hangszeres kísérettel indították el a sereget, és ütemes tempóval vágtattak a tánc helyszínére, a Bony főterére. A rossz idő miatt a városi sportcsarnokban mutatkoztak be az együttesek, érkeztek csapatok Lettországból, Litvániából, Oroszországból, Csehországból, Franciaországból és Törökországból is. Természetesen a helyiek is képviseltették magukat. Már 6 órát harangoztak, mikor az együttesek táncos képviselői sorban a színpadra léptek. Elsőként a Lettország első csapata mutatta meg kultúráját. Táncosaik 3 és 10 év közötti lányok és fiúk, szinte a lételemük a mozgás és a hagyományos lett tánc elsajátítása.
A mi kis csapatunk 10 éve alakult Lettországban, és tradicionális táncokat hoztunk el nektek. Nagyon szeretünk táncolni, és nagyon szeretünk mulatni a színpadon. Az osztrákok idén is kitettek magukért. Nem csak táncosok, hanem zenészek is érkeztek, akik remek hangulatot varázsoltak a sportcsarnokba. Nagyon örülünk, hogy itt lehetünk, és hogy meghívtatok minket. Igazából, amit előadtunk, az egy tipikus várvidéki horvát tánc. Nálunk Várvidéken, Burgenland és a Nyugat-Magyarország, Pozsony környékén élünk még már, vagy 20. generációja a horvátok, az úgynevezett magyarul gradisei horvátok és várvidéki horvátok, és nagyon örülünk, hogy itt lehetünk, megnézzük a környéket, errefele nagyon nem járunk mi, úgyhogy nagyon jól érezzük magunkat. Minden magyarországi táncban van egy kötött táncrend, ami alapján felépülnek a koreográfiák. Így van ez az osztrák táncoknál is, minden tánctípusnak megvan a helye az összeállításokban, mondta a vezető. Van egy kis rendszer benne, és minden falunak, minden egyes környéknek megvan a sajátja, és mi most előadtuk a közép-burgenlandi táncot, ebben nagyon sok a magyar elem, ugye annak idején a Várvidék az Magyarországhoz tartozott, és 21-ben ugye Trianonban akkor minket is felosztottak 3 részre, és ezt mutattunk most be. A riedeni ifjúsági és felnőtt csoport hagyományos cseh táncokkal üdvözölte az abonyi lakosokat. A hagyományőrző abonyi néptánc együttes 2012. februárjában alakult. Csoportuk számos fellépésen van már túl, melyek közül a 2013. októberben megrendezett jubileumi gála műsoruk emelkedett ki. Előadásuk során bemutatták egész repertoárjukat, melyben megférnek egymás mellett a népzenei és a klasszikus zenei alapokra előadott táncok egyaránt. Vannak új koreográfiáink, sokat dolgoztunk inkább a régi koreográfiáknak is a minőségén, vagyis egy szakmai megalapozásra tettük át ezt az egészet, és olyanra, hogy inkább próbálunk a minőség fele elmenni. Szerintem nagyon jó irányba haladunk. Most már igazándiból kijelenthetem, hogy olyan táncosokkal rendelkezünk, akik önállóan is megállják a helyüket. Ez a mai előadás lesz a bizonyítéka, mert ez az első, hogy nem lépek velük színpadra, és én úgy gondolom, hogy megérett ez a csoport arra, hogy önállóan is tudjon tevékenykedni.
tánccal készültünk, a gyerekeink pedig egy mezőföldit adnak elő. Nekik is ez a legújabb táncok. Nagyon-nagyon büszkék vagyunk a kicsikre, mert amióta pláne az új ruhákba léptek fel, nekik is intéztünk egy palotaszegi ruhát, és annyira szeretik és annyira büszkék rá, hogy fantasztikus. De minket feltölt. Tehát jó érezzük magunkat. A litvánok több együttessel képviseltették magukat idén, ahol a tánc és a zene, ott akkor nem számít vallja a litván hagyományőrző együttes, megalakulásukor a fő cél az volt, hogy összehozzák azokat a szépkorú embereket, akik szeretnek táncolni, és szeretnék, ha népi hagyományok és táncok tovább élnének. Litvánia központjából érkeztünk, a mi együttesünk általános iskolás gyerekekből és felnőttekből áll. A csoportunk nagyjából 15 éve alakult. Our ensemble is 15 years old. Mi hagyományos otthoni zenét játszunk, de szeretjük az olasz, svájci, svéd, latin és természetesen a magyar zenéket is. Köszönjük szépen, hogy itt lehetünk. There's a lot to tell about where we're from Latvia. Mi Lettországból érkeztünk ide, nem egy nagy ország, de elég szép. Elég messze van innen, nagyon sokat utaztunk, és nem akarok hazudni, de talán 2000 kilométer. Szóval a hagyományainkról, hát a néptánc az egyik legnagyobb közülük. Ez az, amit mi is csinálunk, mutatunk, illetve mutattunk pár perccel ezelőtt. Este a már megtelt sportcsarnokban a Törökországból érkező együttes hangulatos koreográfiája zárta a műsort. Délutános programok, szebbnél szebb táncok, viseletek és népzenék után tűzijáték zárta a népek táncát Abonyban.